Sziasztok! Úgy tűnik, mintha ez a mai videó is egy sminkes videó lenne, és igazából ki is fogom sminkelni magam. De a mai nap apropója az, hogy kaptam egy autót a Fordtól, egy Ford Pumát, arra, hogy leteszteljem, kipróbáljam, megnézzem, hogy milyen. Úgyhogy be fogok vele menni a szalomba, ott kisminkelek valakit egy karácsonyi bulira, illetve egész nap szaladgálnom kell ilyen csomagokat átvenni, csomagokat átadni, meg minden ilyesmit. Úgyhogy kisminkelem magam, és hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz ez az autó, mert igazából egyrészt ennyire új autót még nem vezettem. Másrészt elolvastam róla egy pár dolgot, és vannak benne olyan funkciók, amikkel még nem találkoztam vezetés közben. Szóval nagyon kíváncsi vagyok, például sávtartás, meg ilyen fékezőrendszer, hogyha bármi veszélyt érzékel, úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz vezetni, meg milyen élmény lesz az egész. Úgyhogy ma letesztelünk egy Ford Pumát. Jaj, de szép! Ez megállít meg. Úristen, ez nagyon jól néz ki. Kinyitom. Ó, wow! Na, akkor induljunk el. Ami neki vetkőzök. Rálépek a fékre, igen. Start, stop. Oké, soha nem vezettem még, de vezettem már automatát, ekkora automatát nem vezettem még, és nagyon jól vezetni ezt az autót, mert kényelmes a kormány, kényelmes az ülés. Először elmegyünk, feladok egy-két csomagot, meg átveszek egy-két csomagot, amilyen karácsonyi ajándék, amiket rendeltem, úgyhogy remélem, hogy mindenki örülni fog annak, amit kap. Mert most idén először időben gondolkodtam, hogy mindenkinek meglegyen a karácsonyi ajándéka. Na mindjárt jövök, ezt feladom, és egy pár csomagot még átveszek. Na most ez úgy néz ki, mintha tele lenne, de hogyha átállítom az alját a legalsó pozícióba, akkor lesz egy csomó helyem. Átrakom. Na most megyünk a szalomba, mert van egy vendégem, és most már elég sokat vezettem az autót, és hát van egy csomó nagyon jó dolog benne. Egyrészt nagyon jó vezetni, nagyon könnyen kanyarodik, nagyon, nem tudom, jól megy az úton, nem tudom ezt ebben megfogalmazni egyébként. Nagyon könnyű a kormányt is fordítani, mindent nagyon könnyű benne csinálni, tehát tulajdonképpen olyan, mintha semmi dolgom nem lenne, csak azt, hogy a kormányt tekergessem, és egyetlen egy pedált nyomjak, ugye mivel ez egy automata. És mindent automatán csinál magától, tehát állítja a lámpát, nagyon jó benne a tolatóradar, ami elől is, meg hátul is van, meg hátul van még egy kamerája, úgyhogy nagyon egyszerű vele parkolni. Annyira, hogy szerintem még semmivel nem volt ilyen egyszerű parkolni, meg a kijelzőn látom, ami a hátsó kamerán van, illetve azt is mutatja, hogy előttem meg mögöttem milyen távra van az autó, hogyha be szeretnék parkolni. Pár perc múlva megérkezik a vendég, úgyhogy addig kipakolok, előkészülök, és utána földobunk gyorsan egy karácsonyi sminket Ancsára, aki valami céges buliba megy. És ameddig őt kisminkelem, addig van egy kis időm beszélni nektek az autóról, amivel most már a fél napot végig szaladgáltam a városon keresztül. Amikor fékezek, azt visszatölti a motorba, úgyhogy keresztül jöttünk az egész városon, jó sokat araszoltunk, és alig fogyasztott. És hogy az apróságokról is beszéljünk, nagyon örültem, hogy vezeték nélküli töltő van benne, úgyhogy folyamatosan töltötte a telefon. Nagyon jó volt benne a navigáció, és hát ami nekem extra fontos az, hogy hatalmas volt a csomagtartója, mert a sminkes bőröndömtől kezdve az összes csomagom, az összes cuccom és még a jóga felszerelésem is belefért, úgyhogy nagyon sajnálom, hogy vissza kell adnom ezt az autót, mert szívesen megtartanám. Sziasztok!